A székelyföldi Zetelakáról érkezett hazánkba az Ezüst Fenyő Néptánc Együttes, akik országjáró turnéjuk során több Tolna megyei települést kerestek fel, köztük Magyarkeszit is. Tudtuk meg a Tolna megyei közgyűlés alelnökétől, aki segíti az együttes megyei körútját. Az összetartozásunkat ezzel is erősítik, hát a székelység és a magyarság szorosan összetartozik, de szükségünk van arra, hogy évente ízelítőt kapjunk az egyes településekre, onnan Székelyföldről elhozzák a székely gondolatot, székely hagyományokat. Az idén 19 magyarországi települést látogatnak meg a Zetelaki néptáncosok. Magyarkeszire már ötödjére tért vissza a hagyományápoló néptánc együttes, ahol örömmel látták őket vendégül. Az ilyenkor befolyt adományt a következő évi turnéra fordítják. De ahogy a néptáncoktatójuk fogalmazott, a taps az ő fizetségük. Most pillanatnak 15-ön jöttünk, ugyanis a buszköltséget nem tudtuk a nagyobb buszköltségét kifizetni. Van nekünk a repertoárunkban kisküküllőmenti, sűrű és ritka pontozó leánykörtánc, valamint párostánc. És ez csak egy része annak a repertoárnak, amivel a Székelyföldről érkezett együttes készült magyarországi fellépéseikre.